Sziasztok! Június 24-e van. Christine Stand után aludtam. Itt ebben a, hát nem mondanám, hogy csodás erdőben nem igazán volt alkalmas fa függőágyazni, azért megpróbáltam. Mert úgy gondoltam, hogy a bivakolásnál kicsit jobban alszom. Folytatom utamat, de lehet, hogy kénytelen leszek megszakítani. Bocsi, egy szúnyogot nagyon nyomok magamon. Mivel hogy, mindjárt mutatom. Szóval egy jó szakaszon már a defekt gátlón fut a kerék. Ezt most vettem észre, hogy ez ennyire el van kopva. Máshol nincsen egyébként, tehát pont ez a szakasz elkerülte a figyelmemet. Ezen kívül meg úgy tűnik, hogy végig esne az eső, max az utolsó 2-3 nap kivételével. Nem tudok tölteni, hát de inkább ez a kerék aggaszt, hogyha elhagyja magát, akkor ott maradok az útszélén, így meg nem rizikózok. Tehát azért megyek még tovább, de majd meglátjuk, hogy meddig. Nem hiszem, hogy a hátralévő 750 km-t ebből a gumival megcsinálom. Hát, ez van. Szóval azt a döntést hoztam, hogy Vázáig el kell mennem. Ez 81 néhány kilométer. Ott pedig vonatra szállok. Sajnos a mai olyan vonatot, amire van még biciklijegy, azt nem érem el. De hajnal 4-kor fog menni a következő, avval el tudok menni. Avval ilyen fél 9 körül leszek Helsinkibe, onnan még hazatekerek, remélhetőleg bírja a bringagumi, ha nem, akkor helyi vonattal hazamegyek. Bár hogyha nem bírja a gumi, akkor az nagy szívás, mert akkor Vázáig se bírta. De azért annyit kinézek még a gumiból, hogy azt bírni fogja. De addig is megyek szépen az Eurovelo 10 tovább. És amit nem mondtam, csak említés szintjén, hogy napok óta hasmenésem van, körülbelül a verseny közepe óta, ez is hozzájárult a döntésemhez, hogy feladom a túrát. Csak hogy ne mondja senki, hogy könnyen feladom, még megnéztem itt menet közben, hogy esetleg tudok-e bringagumit venni, mondjuk Vázában, mivel elég nagy város. Hát az a helyzet, hogy gyerek biciklire való 20-as gumik vannak. Abba meg nem annyira bíznék, hogy az én 100 pluszos súlyomat plusz a bicikli plusz a sok csomagot elbírja. Inkább nem rizikózom, abban se. 4000 forintos bicikli gumival. Aha. Erről egyenlőre ennyit. Ami ellenben pozitív, hogy mióta elindultam, nem nagyon esik az eső, sőt, többé-kevésbé száraz utakon is haladok egy idő óta. Tehát az autók se vernek föl vizet, ha jönnek. De hát hál' Istennek a nagyobb forgalmú utakat elhagytam.
piros lámpa ellenére fölengedtek erre a útszakaszra, azt mondták, ha jön szembe forgalom, húzódjak le. Gondolom elég hosszan lehet a lámpás útszakasz, hogy nem akarja, hogy lassítsam majd a forgalmat. Na hát elmegy a szembe jövő forgalom, itt mellettem fölvezetéssel, aztán megyek tovább. Megy az útépítés. Az a kis meleg nekem is jól esik most, ami jön ezekből a járművekből. A szálláshely választás problémáiról, tehát itt van egy szép kis erdő, itt lehetne függőágyazni, de hát itt van ez a csatorna, árok vízzel az út és a erdő között, és ez van nagyon sokszor, nincs behajtás az erdőbe. Vagy olyan sűrű az erdő, mint ott balról, hogyha nincs is árok, akkor sem feltétlenül lehet át vagy bemenni az erdőbe. Egy újabb strand, nem mintha... Hello! Nem mintha megjött volna a kedvem a strandoláshoz. Tehát, ha minden igaz, ez a 673-as út még mindig, és hát jó sokáig fogok rajta menni. Ugyan időnként le akar téríteni majd kicsit ilyen oldalutakra az Eurovelo 10, de utána úgyis visszajön erre az útra, így én pedig úgy döntöttem, hogy annyit rövidítek akkor már az útvonalon, hogy nem megyek ki azokra a kis kitérőkre a falvakba. Hál' Istennek nincs nagy forgalom. Szuper kis bicikliút van itt a főút mellett, ami még mindig ugyanaz, amin eddig mentem. Waterloo. Megint szitál az eső. Nem mondom, hogy jól esik. Csak lejöttem a párhuzamos útra. Nehogy csak a főúton menjek már. Meg kicsit szelesebb is, nem csak szemerkélő esős. Talán itt kevésbé fúj a szél. Ja, hát azt mondani se kell, hogy természetesen szembe fúj. Visszatértem a főútra, és ez itt Svédvidék. Svédül van először kiírva a település neve is, utána van csak finnül. Ismét egy strand, és üzes a kamera már. Na majd mindjárt próbáljuk letörölni. Ma is jött egy bicikli túrázó srác szembe, itt az előbb csak pont a kamion, akkor előzött, azért örültünk egymásnak, integettünk, mosolyogtunk. A kamion pont közöttünk előzött. Sajnos a út melletti parkolók is csak ilyenek, hogy nincs semmi. Még leülni sincs hova. És hogy messze ne legyen minden szipi-szupi emelkedő, már az előbb másztam egyet.
nem is volt utána lejtő. Egészen 21 méterig fölmásztam, most meg talán följutunk 26-ra. Tévedtem. Egészen 33 méteres magasságig másztam. Művészeti alkotás. Magam mögött hagytam a 673-as utat, most már végleg, nem csak időszakosan, és kevesebb, mint 20 km a Váza, ahol vonatra fogok szállni. Előbb elértem a mai utam tetőpontját, a 49 méteres emelkedést. ...49 méter magasra másztam föl. És végre egy nagy lejtő. Igaz, ehhez föl kellett másznom 49 méter magasra. Leértem egy síkságra. Megint mászok. Ott a völgybe 5 méteren voltam. Most már egészen 9 méterig sikerült felkapaszkodni. Nagy csomagokkal a bringások. Már csak 7 km a vasútállomás. Na itt például lehetne függőágyazni. Még a bringát is viszonylag közel lehetne rakni. Váza látképe. És itt a kép jobb oldalán van egy pihenőhely, még akár aludni is lehetne itt. Ez a híd itt egy szigetre visz át. Ott pedig a kikötő meg a ipari negyed. És a másik oldalon, másik hídon megyek ki a szigetről a város felé. Kis strand. Azért Vázáig eljutottam. Emlékmű hátulról, és hát valami főtér szerűség. Az öreg állomásépület. Ott van bent vonat is. Na mindjárt átmegyünk, megnézzük.